Sziasztok, én Joy vagyok, itt vagyunk Undercity-val. Sziasztok! Sziasztok! Ez itt egy ház lesz, amit majd megmutatunk később, csak mindegy, úgy vett, azt mindegy. Na szóval, észrevettétek szerintem, hogy mostanában nem volt olyan sok videó feltöltve, sőt nem is volt feltöltve, ugyanis Undercity összeszedett valami nyavaját, és sajnos, várjátok egy picit, sajnos elég durván megfázott tőle, vagy mi volt? Mesélj Igen. csak el, Under. Úgy volt először, hogy ilyen kisebb megfázás, aztán elmentünk a háziorvoshoz, aki mondta, hogy sürgősen be kell menni a kórházba, mert komolynak néz ki, és bementünk a Jackbe. Fú, de szar volt. Gyermekegészségügyi központ. Igen, Joy fogalmazott. Igen. Akkor az a lényege, hogy úgy volt először, hogy tüdőgyulladás, aztán csak hörgőgyulladás lett belőle, mert az a... Hát nem akarok orvosos játszani, vagy nem tudom, de... Na, az a lényege, hogy az csak a kezdő... Hát az előzménye volt. És nem tudom, ki írta az előző videóba, hogy Lucky-t kopizunk. Ja igen, most nem fogom megnézni a nevét, de írtátok, hogy Lucky-t kopizunk. Hát nem kopiztuk Lucky-t, csak hamarabb elindítottam, mint ahogy Undercity gondolta, ezért. Én ott gyökérkedtem. Ő ott gyökérkedett, nekem próbált megnevettetni, de hát... Én meg elindítottam hamarabb, szóval ez nem kopi volt, hanem csak félreértés. Ha kopi lenne, akkor állandóan úgy beszélnék, meg minden. Állandóan Lucky-san beszél. Én meg mindig Szafisan beszélnék, de nem beszélek Szafisan. Mert Szafi nem szeret így beszélni. Aha. És akkor mi is rémtörténeteket veszünk, hogy nem. Tényleg nem akarunk kopizni senki. Hát... Na szóval, hát itt vagyunk most már végre, Under is jól van. Igen, happy day. Amúgy nem. Tudja, hogy megvan. Igen, hát ez a ház, amit most láttok, majd ez egy későbbi videóban lesz feltöltve, mert ugyebár ez előtte volt, csak nem tudtam, hogy Under megengedi, hogy feltöltsem el a videót, ezért nem töltöttem fel. Na szóval hát... majd feltöltöm, csak nem töltöttem fel. Na mindegy. Igen, épp ezt mondtam Joynak, hogy amikor kórházban voltam, csináltam olyat, hogy unalmas napok, első fejezet, és mondtam, hogy Joy olyan ismeretlen ember, hogy senkinek nincsen meg a telefonszáma. Igen. Hogy még se tudja senki. Még senki se tudja a telefonszámot. Igen, csak az anyukája, ő is csak azért, hogy hívja, ha kell kenyér. Ha kell lemenni a spárba, akkor veszek kenyőröt. Vagy a kóposbúrba. Kóposbúrba lemegyek? Lemegyek a kóposbúrba, bazdmeg. Csaljunk, faze. Csaljunk a kóposbúrba. Menjünk fájért. Mindjárt. Menjünk fájért. Itt van a sarokon. Kell fűteni. Júj, várja, Mandiló. Igen, vannak itt aranycuccok, ezt nem én adoltattam magamnak végül nem. Nem, amúgy volt itt Under gyönyörűen bányászott nekünk cuccokat, és akkor most visszajött, bányászott nekünk cuccokat. Nagyon remette a csávó, mert ebből visszajött, azt egyből csinálta a dolgot. Semmi ütötték. Kicsit fáj a torka szegénynek, meg strepszilszezik, de... Igen, hát de azért nem árkázol. Ne reklámozzuk. Ja, nem fogunk reklámozni. A videót támogatta a strepszilsz. Igen. Körülbelül. Ja. Na igen, majd az intro az majd meg lesz csinálva. Majd megpróbálom normálisabban megcsinálni az elejét. Igen, hát egy kicsit furcsa még, mert szokatlan, hogy még nincsen nekünk. De így ez volt az első videónk. Igen. Az a kezdő videó. Igen, ami nagyon gyönyörűre sikeredett. Igen, és panaszkodtak, hogy hát miért kopizzuk Lucky-t, amúgy nem hát igen, most a kópos bótot kopizzuk. Igen, most ez még több reklám, most vághatom ki ezeket a neveket, bakker. De hogy is sípot bevágok, hogy píp és a píp. De hogy is, mert felveszed hangrögzítő, hogy kecske az Kecske, a kecskébe megyünk a... Tényleg az jó ötlet. Szóval miért mondtuk a videóban? Na mindegy, annyi a lényeg, hogy visszajött Undercity, itt van él között. Újra él, újra él. Holnap, ha ráér Joy, akkor lehet videózunk egyet. Én mindig ráérek, öcsém. Igen, ő ilyen elfoglalt ember, hogy mindig ráér. Én olyan vagyok, hogy velem bárki beszélhet. Kivéve aki nem. Ja, kivéve aki nem.
Under, mint hogyha te olyan elfoglalt ember lennél. Hát nem tudom, minden nap edzés, Ja, mondjuk, ja. több elfoglaltság. Gamer kocka vagyok, adja békén. Ja, nem mindig vagyok elérhető, mert valamikor Xbox-ozok. Nem. Hát én nem tudom, én a PS2-t most tettem el, a PSP-t is eladtam. Nem kell semmi. A gépemet kell turbózni, az. Ja, igen. i5-ös procit akarom már. Most. Na mindegy, majd akkor lehet, hogy arról lesz unboxing videó, de Igen. mondjuk az nem itt lesz, hanem a Sese csatorna. Meg lesz egy lamparti. Ja, hogyha akarjátok, lehet lamparti is, csak ez még rohadtul Igen, egy kicsit előről van, mert még csak ez a második videónk, láttátok, hogy 21-en vagy hol láttam. Hát mármint ez a harmadik, csak egyet raktunk Nem, vele. amúgy a negyedik. Miért? Ja, Mert tényleg? kettőt vettünk egymásra. Igen, egyet elrontottunk. Nem. Nem. Egyet felvettünk, és még egyet is vettünk. Akkor a negyedik. Akkor a negyedik videónk. Amit majd fel kell ezt formáznom és feltesznem. Hát a másik kettőt majd talán... Milyen nap van ma? Azt hiszem hétfő. Ja, igen, hétfő van. Ja igen, ma engedték ki. A Ma kórházba. engedték ki az Elma gyógyintézetbe. Hát az Ja. egy sebészetrű. Nem tudod, mikor kezdtem a videót? Hát egy 5 perce. Hát 28... Hát, na mindegy. Lehet, hogy látni fogjátok. Nem tudom, hogy láttátok-e a videóban is, hogy az asztalomat, kicsit. vagy csak a képernyőt. Majd megnézem. Nem szoktam a saját videómat nézni. Na mindegy, majd megnézem. Ja igen, hogy feliratkozni, hogyha nagyon akartok, akkor lehet feliratkozni. Addig se harapunk, uratkoztuk otthon. nem harapunk érte. Na jó, Joey egy kicsit harapós típus, de nem, amúgy nem. Nem szeretek harapgálni, én csak nyalni. Ő csak a krumplit szereti. Ja, én csak a krumplit szeretem. Képzeld, vettünk egy olyan krumplifajtát, ami hasonlít a meg is krumplira. Aha, kumplira? Most ezt is kumpira. Most ezt is vághatom ki, hogy neki. De minek? Hagyjad. Jó, van sok reklám, gyerek. Majd az lesz a videó neve. Majd azt megmondom. Reklámozzuk a kópos boltot. Kóp reklám, még minden leírásban le lesz írva, hogy hol található a kópos bolt. Igen. Meg hogy a videót támogatta a kóp. Mindjárt megcseszelt Nem, a az Unió Kóp ZRT, bocsánat. S meg... Bakker, itt még nagyba ugráltam, most meg kinőtt a fa. Ez hogy? Nekem egyszer olyan volt, hogy ugrottam, és alattam nőtt ki, az felnőtt. Felnőtt neked? Aj, Dani. Várj, Nem tudom. Joy vagyok, te észlény. tudom, én ezt nem tudom megszokni. Na mindegy, majd elmondjuk a saját neveinket és meg hogy mikor születtünk, Igen. csak ez még nagyon komoly, nagyon elő Hát van. a születési év az később lesz. Ja. Meg hogyha elérünk egy bizonyos feliratkozó számot, akkor... Lesznek ilyen hülye videók. Ja, lesz Hát majd karaoke party. karaoke party, amire gondolunk. Igen, karaoke party, ha láttok, szoktam hülyéskedni. Virde a nevem, mert jobb név nem jutott hirtelen eszembe. Azt hittem, hogy Viagra a neved. Ja, én nem. Én tudtam, hogy Virde a nevem, de rád bízom. Azt hittem, nem volt. Na Nem hát volt. szerintem ennyi lett volna a Undercity visszatérésének a videója. Megpróbálunk majd most, lehet, hogy most veszünk egy másik videót, nem tudom, majd még ezt megbeszéljük külön. Na, sziasztok, én Joy voltam, itt volt velem az új Undercity, újra születve, Vascuca. Igen. Vascsúca, gyémántsákánya. Ajjaj, ide mellé. Sziasztok! Sziasztok! Várj, ide mellé, most köszönj. Várja. Bakik első sorozat. Nem, sziasztok kell. Így. És most egy jobb klikket nyomjál karddal. Sziasztok! Én Sziasztok. Joy voltam és Undercity-val. Sziasztok!